romok. Kifakult vörös és megfeketedett repkények a falakon, amerre járok. Stőből levágott kezek fájdalma a tájban. A nagyalföld közepén egy holló lépeget, magányosan, mint Kanizsai Dorottya, a ma régi hagymázas csatatéren. Mögötte ott zsibong a napsütötte királyhágó. Autók, népek és megmámorosodott szénaillat hordái rohangálnak a magaslati kanyarokban, s mindent elsodornak, ami volt. Mindent, ami lehetett ló. Szent László bíbor királyi palástja szálakra bomolva úszik a csipkefák fölött, vagy lebeg csak bánatosan, mint nyárvégi ökörnyál. Miféle ország az, amelyikben ott él egy másik ország is? Egy másik remegés, egy másik jajszó. És kísértetként kitagadva ott bujkál a bükördők bokrai között, a szigorú körös medrében, a nők visszatüremkedő mellbimbója mögött, a szív felé futó legtitkosabb ösvényeken. Ha kimondhatnám a nevét ennek a másik országnak, talán megeredne az eső, és lemosná személyemről a századokat, és járhatnék akár újjászületett szemmel is, otthonosan a hegycsúcsokon, és kiabálhatnék, hogy megvan, hogy újra megvan a hegyi rét, a zöld barlang, a havasi gyopár, a nagyomlás alá temetett halott, ki arcával a föld mélye felé fordulva várta, csak várta, hogy valaki megszólítsa.